Sziasztok! Folytassuk a hármas kapcsolati kivetés következő részével. Az előzőben megnéztük azt, hogy mit lehet tudni a két kapcsolatnak a jelenlegi helyzetéről, és hogy hogyan gondolkodnak egymásról a kapcsolat tagjai. Az én megközelítésemben van egy együtt élő pár, akik a mindennapjaikat együtt élik, életvitelszerűen, és a másik pár nem életvitelszerűen tartozik egymáshoz, energetikailag, ami lehetséges, hogy például ugyanazon a munkahelyen dolgoznak, és itt minden nap találkoznak, ettől függetlenül mégsem élek együtt az életüket, de az is lehet, hogy nem találkoznak. Úgyhogy ilyen szemlélettel csinálom én a kirakásokat, és akkor folytatjuk azzal, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Ugye az előzőben megnéztük azt, hogy mit gondolnak, most következzen a mit éreznek egymás iránt, és itt is kettőt kérnék szépen. Először, akik együtt élnek, ők hogyan éreznek egymás iránt. Először a társ, hogy érez a középső személy iránt, mit érez iránta, és a középső személy mit érez a társa iránt. Hát itt nyilvánvaló, mind a ketten egyfajta kitartást élnek meg érzésileg. A társ úgy reméli, azt reméli, hogy a középső személy betartja az ígéreteit, mindent, amit ő korábban ígért. Lehet, hogy itt ugye teljesen felvállalt szentesített kapcsolatról van szó, és annak a betartását ígéri, de az is lehetséges, hogy például a középső személy azt ígérte meg, hogy ő gondoskodni fog róla, és ennek a betartását várja el a társ, de megnézzük, hogy mit jelent a remény. És mit jelent az ígéret, a levél. Elképzelhető, hogy itt talán volt már arról beszélgetés, hogy ez a harmadik személlyel való kapcsolat az milyen nehézséget okoz a kettejük között, és itt a remény arra vonatkozik, hogy talán a középső személyben ez a szenvedély az talán alábbhagy, változik, de azt is jelentheti itt a társ érzéseiben, hogy őt nagyon rosszul érinti a harmadik személynek a megjelenése, és egyes esetekben azt is feltételezheti, hogy valójában itt csak a középső személynek az anyagi biztonságára van szüksége, tehát hogy az kitartsa, mondjuk így. És akkor mindegy, hogy itt most férfiről vagy nőről beszélünk, bármelyik, manapság bárki tud ilyet. No, és akkor megnézzük akkor a középső személynél, meg azt látjuk, hogy ő az érzéseiben itt ő ebben a kapcsolatban próbál megmaradni, hűséges lenni. Megnézzük a hűséget, hogy mit lehet erről tudni. És az állandóságot. No, hát ő úgy akarja ezt a kapcsolatot, vagy ebben úgy akar kitartó lenni, úgy akar ebben részt venni, hogy tulajdonképpen szeretné ezt amit itt függőségként élt meg ebben a kapcsolatban, azzal kapcsolatosan szeretné azt visszavenni, szeretné azt csökkenteni, és itt nagyon azt érzem, hogy ő tulajdonképpen egy ilyen éljünk egymás mellett, aztán mindenki csináljon, amit akar
kapcsolatot szeretne. Nem biztos, hogy ezt így bevállalja maga előtt, nem biztos, hogy ezt így el is mondja, ha még bevállalja, akkor sem, de valahogy itt mégis ez a benyomásom nekem az energiákról, hogy ő egy ismerős környezetet szeretne. Egy fedelet a feje fölé, ahol el van. Bocsánat, de ebből nem az látszik, hogy ő itt azért szeretne itt lenni, mert hogy ebből valakinek haszna, és akkor itt ne anyagi hasznot értsetek, hanem hogy így valamiféle többletet adó valami jön neki, hanem ő csak egész egyszerűen a komfortzónájának nevezett valamit akarja megtartani. No, és akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban milyen érzések vannak ott. Milyen érzések vannak ott a másik kapcsolatban, ahol nem élnek együtt, ők hogyan éreznek egymás iránt, kettőt kérnék szépen. Először a középső személy hogyan érez a harmadik fél iránt. És a harmadik személy, a középső személy iránt mit érez? Hát itt az érzései, a középső személy érzéseiben megint csak megjelenik az a bizonytalanság, itt a harmadik személlyel kapcsolatosan, de a veszteségérzés is itt van benne, hogy hogyha ezt lezárná, ezt a kapcsolatot, az mégiscsak neki veszteséggel járna. Na nézzük itt a veszteségre, mit kaphatunk, milyen bővebb információt kapunk. És a bíróra milyen információt kapunk még. Próbálja ő magát a vágyaitól eltávolítani, de az is látszik, hogy amit az előbb is mondtam, tehát hogyha ő ezt a kapcsolatot mondjuk meg szeretné szüntetni, az ő túlságosan magányos lenne, magányosnak érezné magát ahhoz, hogy ezt ő erre képes legyen, ezért aztán próbálja magát valahogy úgy lebeszélni, hogy ő vágyik erre tulajdonképpen, hogy aztán, tehát ezt egy ilyen kifacsart vagy érzelemnek, vagy gondolatnak érzékelem itt, hogy ha majd lebeszélem magamat erről a vágyról, akkor ez már múltban is sikerült, és akkor hátra tudom hagyni ezt a kapcsolatot. Lehet, hogy mondjuk egy korábbi kapcsolódásban volt már ilyen megtapasztalása, és akkor most olyan, mintha ugyanezzel próbálkozna itt, ezért is bizonytalan, de ugyanakkor ezért is érezni ezt a veszteséget, mert pillanatnyilag ott van ez a kettőség, hogy vágyik erre a kapcsolatra, ugyanakkor fél is tőle, de nagyon rosszul érzi magát, hogyha nincsenek együtt. Na és akkor a harmadik személy részéről pedig az látszik, hogy ő úgy gondolja, hogy ez a kettejük kapcsolata ez nagyon is jól működik, egy szerencsés, jó kapcsolódás lehetne, ha ők együtt lennének. Nézzük akkor az örvendezést. És a szerencse. Egyetlen szívfájdalma van, hogy úgy látom, hogy ő azzal tisztában van, hogy ez egy titkos kapcsolat, annak ellenére, hogy egy nagyon erős és mély érzelmeket magába foglaló titkos kapcsolat, és ami egyébként szerinte jól működik, és ami az ő reményei szerint azért az égiek is támogatnak.
és ő így éli meg ezt a kapcsolatot. És lehet, hogy a középső személy is hasonló módon éli meg, mert nem cáfolnak rá azok a lapok, ott inkább arról van szó, hogy milyen belső vívódáson megy keresztül a középső személy, itt viszont a harmadik fél részéről azt látjuk, hogy ő tényleg komolyan hisz abban, hogy ez egy szép kapcsolat lehetne, ha itt beleállnának. No, hát akkor megnézzük, hogy beleállnak-e majd, mit hoz a következő 1-2 hetes időszak ebben és a másik kapcsolatban is. Lássuk akkor, hogy a együtt élő pár következő 1-2 hetes időszakában hogyan alakul az a kapcsolódás. Nézzük, mit tudhatunk meg a következő időszakáról annak a kapcsolatnak. Olyan, mintha itt visszább vennének abból a magas elvárásból, ahogyan amit ettől a kapcsolattól várnak, mind a ketten talán, de mindenképpen itt az előbb ugye látható volt, hogy a társ részéről megfogalmazódott az az igény, hogy a középső személy tartsa be az ígéreteit, és lehet, hogy ezzel kapcsolatosan is ő visszább vesz már, illetve nem annyira utalgat majd arra, hogy persze, mert régen ez így volt, meg régen az úgy volt. Legalábbis ez pillanatnyilag így néz ki, de megnézzük, mit jelent itt a kevés pénz. De stabilan ott van benne az a remény, hogy, és akkor itt megjelent a kommunikáció is, ott van benne az a remény, hogy ő ott, hogy beszéljenek erről, és most, ha jól emlékszem, az első rész első kérdésében is pont így volt, hogy elő volt a kevés pénz, és a pénzzel, tehát pénzzel kezdődött, pénzzel zárul is, most megint úgy van, tehát hogy itt ilyen, azt látom, hogy itt nagyon hangsúlyos itt az értékek, a fizikai síkon megélt értékek. Na nézzük még ezt, ha a pénz, miről szól itt ez a pénz? Ott lesz benne ebben a kapcsolatban az a félelem, ami a harmadik személlyel, a másik kapcsolattal összefüggésben, tehát hogy hiába lehet, hogy itt arra emlékezteti újra és újra, hogy megígérted, hogy nem mész, megígérted, hogy nem úgy lesz, és mivel láttuk az előbb a középső személynél, hogy ő abszolút bizonytalan, illetve úgy éli meg, hogy ő nem tud a nélkül, a másik nélkül lenni, pillanatnyilag még nem tud meglenni, ezért ő nem is tudja teljesen távol tartani magát attól a kapcsolattól, de itt az látszik, hogy ezt a társ itt, hát ezt ő nem viseli el, mondjuk így, és ennek hangot is ad, veszekszik miatta. Ami véleményem szerint, és akkor ez már a véleményem, és nem amit itt olvasok, az biztosan nem segíti elő a kapcsolat fejlődését, de itt alapvetően mindegyiknél itt is az lenne a fontos, hogy eldönteni, hogy mit akarok én ettől a kapcsolattól. Tényleg meg akarom javítani, vagy csak ilyen bosszú eszköznek akarom használni, amit nagyon gyakran látok. Itt ez lenne a fő kérdés. Tehát, hogyha itt az olvasást nézem, akkor a együtt élő kapcsolatban
mindkét fél részéről el kellene dönteni, hogy mit akarok ettől a kapcsolattól. Mindig ez lenne a cél, hogy legyen egy célunk, és akkor azért annak érdekében éljük az életünket, mert akkor tudják segíteni az égiek is, de ha nincsen meg a célunk, csak úgy sodródunk jobbra-balra, akkor nem is tudunk oda eljutni, ha nem tudjuk, hogy hova akarunk eljutni. No, akkor megnézzük a másik kapcsolatot, hogy az hogyan fog alakulni a következő 1-2 hétben. Tehát akik nem élnek együtt, az ő kapcsolatáról mit tudhatunk meg a következő 1-2 hetes időszakban, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Érdekes mód itt nagyon sok gondolat lesz egy vállásról. Igen, melyikről, az a nem mindegy. És azt hiszem, hogy ez a nézők közül 2 csoport lesz. Az egyik az, hogy ezt a kapcsolatot hogy lehet befejezni, a másik pedig, hogy a meglévő kapcsolatát a középső személynek hogy lehet. És itt is megint a veszteség jelenik meg az elején, tehát hogy így ennek függvényében, hogy hol éli meg a középső személy a nagyobb veszteséget a másik kapcsolatában, vagy ebben, tehát hogy hol van itt elköteleződve, amit ott az előbb láttunk itt az érzéseknél, a középső személynél, az egyik esetben sikerrel jár a tekintetben, hogy ő meg tudja magát fékezni, a gondolatai alá tudja gyűrni, a másik esetben pedig nem, és akkor ennek a kapcsolatnak a megtartása lesz a cél. De megnézzük akkor a veszteséget, hogy az ott mit jelent. Bizony itt van, ahol, már az elsőnél is kijött, van, ahol itt a munkával kapcsolatos anyagi veszteségek is bejátszanak ebbe a kapcsolatba, tehát van, ahol akár, mint ahogy mondtam, hogy a munkahelyel összefügg össze a kapcsolódásuk, és akkor ott azt is mérlegelni fogják, és ennek is szerepe lesz a kapcsolat alakulásában, és akkor itt a halálra kérnék szépen, hogy ez most melyik kapcsolatra vonatkozik, ez a lezárás. Tudunk-e meg erről valamit? Akármelyikről is lehet szó, egy biztos, amit itt már az előbb is hangsúlyoztam, hogy itt van kommunikáció, itt van megbeszélés, sőt lesz is, mert ezt mutatja, hogy itt akármelyikre is kerül a hangsúly, tehát hogy a másik kapcsolatot szünteti meg, vagy ezt akarja a középső személy megszüntetni, itt mindenképpen erről beszélni fognak, és ez szóba kerül, legalábbis a pillanatnyi gondolatai szerint, a középső személy pillanatnyi gondolkodása szerint ő akarna erről beszélni, hogyan továbbról talán, de megnézzük a gondolatra még. Mert egyébként most ez arra a variációra jött ki, ahol ő ezt a kapcsolatot szeretné befejezni, de az, hogy ezt a kapcsolatot befejezze és ne találkozzanak többet, az számára egyenlő a tébolyjal, tehát hogy ő ezt nem tudja elgondolni, az, hogy ez teljesen befejezze ezt a kapcsolatot, és
és itt tulajdonképpen valamiféle választ is kaptunk, hogy azért itt leginkább ami szóba kerül az az, hogy a közös jövőről való beszélgetés az hogyan lesz. Hát remélem, hogy sok mindenkinek tud ez segíteni, amit most elmondtam, legalábbis olyan szempontból, hogy ki és mit gondol, így a háttérben, milyen gondolatok, érzések foglalkoztatják, és talán azokkal is, amit így kiegészítésként hozzáteszek, hogy mi az, ami érdemes itt elgondolkodni mindenkinek, mert a sült galambal az nem érkezik meg. Az jó lenne tisztába jönnünk, hogy a sült galambra várás az nem fog semmikor sem eredményt hozni. Itt sem az történik, itt is vannak különböző döntési dolgok, és legtöbbször az akadályozza a kapcsolatok előre mozdulását, hogy nem merünk dönteni. Mert azt hiszük, hogy van rossz meg jó döntés, pedig csak egy döntés van. Hogy rossz-e vagy jó-e, az sosem fog kiderülni. Ugyanis nem tudjuk, hogy mi van megírva nekünk előre. És innentől kezdve nincsen rossz meg jó döntés. És higgyétek el nekem, hogy ha ezt a fajta szemléletet megtapasztaljuk, mármint az, hogy a sorsunk bizonyos szempontból meg van írva, és csak ilyen meghatározott keretek között vannak döntési lehetőségeink, akkor onnantól kezdve már kevésbé nyomaszt ez, hogy jaj, most jól döntsek, vagy most jól legyen, mert mihez képest, tehát a döntés az nem lehet rossz. Csak nem egyenes úton haladok, hanem teszek egy kacskanyírgót, teszek egy kitérőt, és akkor ugyanoda fogok jutni, csak más úton. Tehát itt ez a lényeg a döntéseknél, és innentől kezdve nincsen rossz meg jó döntés. És ezért ilyen nehezen éljük meg az életet, ők is, mert azt hiszik, hogy kikerülhetik a karmájukat, de nem. Csak el lehet húzni, és még nehezebbét lehet tenni. Na, erre van lehetőségünk. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek a videót, köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és a kommenteket is, azért is hálás vagyok, és ha gondoljátok, vagy fel szeretnétek venni a kapcsolatot, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, mert és figyelmetekbe ajánlom a tagságot is, mert ott meg a második és harmadik szinten, és persze a negyedik szinten is, mert abban mindegyikből beletartozik, ott pontosan ilyen párkapcsolati nehézségekre vannak tartalmak, illetve ott minden hónapban vannak élők, ahol élő közvetítésben beszélgetek, vagy mondom el erről a különböző dolgokat, amit érdemes tanulni, és ezzel érdemes foglalkozni, és hogy ne legyen rossz meg jó döntés, hát azt is benne van, illetve ha egyéni konzultációt is szeretnétek, akkor a legmagasabb szintű tagsági díj az lehetővé teszi azt, hogy egy órás egyéni konzultációt is tartalmaz, mindezeken felül, meg hogy reklámmentesen látjátok a videókat, szóval azt is tartalmazza. A harmadik szintű az csak egy 20 perces videót tartalmaz, ami ugyancsak egyéni, úgyhogy erre biztatlak benneteket, hogy éljetek a lehetőséggel. Én így rendelkezésetekre állok. Köszönöm mindent, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!